Az első világháború békéje, a hírhedt trianoni szerződés határfolyóvá tette a Drávát. Megosztotta a partjain élő népeket. A két háború között azonban még átjárható volt a határ, de a Dráva magyarországi szakasza a II. Világháborút követően tiltott terület lett, az idegenforgalom, sőt még a hazai lakosság előtt is. A Trianonban meghúzott határvonal ráadásul nem követte a folyó sodorvonalát. Vannak helyek, ahol a határ éppen a vízen keresztül húzódik, de olyan határpontok is vannak, amelyek a vízen fordulnak vissza. Ezért egyes helyeken a folyó mindkét partja horvát terület, vagy mindkét parton magyarok gazdálkodnak. Csak a határőrök és a Drávát jól ismerő helybéliek tudják, hogy a csónak éppen magyar vagy horvát területen köt ki. A Dráva mentén él a mondás, miszerint az a Vix ezredes bizony csak be lehetett rúgva, amikor meghúzta a határvonalat, mert nagyon cikcakosra sikerült. Ezért is lehetséges, hogy csak kevesen tudják, még a környékbeliek is, hogy nem csak a Barcsi és a Dráva-Szabolcsi híd ível át a folyón, hanem a horvátországi Pitomacsa városka határában is épült híd. Akinek földje van a túloldalon, vagy rokonait akarja meglátogatni, az itt száraz lábbal átkelhet a Drávát. Több helyen a gépeket és a járműveket is komp viszi át a folyón. A magyar területeken azonban nem létezett semmilyen átkelő, de az ezredfordulóra több helyen is beindul a kompjára. Plecskó Mihály több mint 40 évig vízügyi szolgálattevő volt a Dráván. Munkásságát a köztársasági elnök Magyar Köztársaság arany érdemkeresztjével jutalmazta. Hát ilyen kettők birtokosok. Ez a gyakorlatban hogy működött? Hát úgy működött, hogy ott is kaptak, tehát engedélyt arra a hatóságoktól, ilyen zöld könyvnek mondták abban az időben is, hogy át lehetett menni, tehát megjelölték a határköveket, hogy e között a két határkő között, vagy nem tudom, 5-6 határkő között, ez az illető, tehát a birtokát művelheti. Ugyanúgy volt nekünk oda, őnik ide. Tehát ilyen kettős birtokosok voltak, engedélye mi minden további nélkül. Ez ment az első világháború végéig. Ami az embernek rabság, a folyónak szabadság volt. Erdeit nem járták nehéz gépek, partjára nem települt nehézipar, csalitjait, rétjeit nem lepte el bungalóváros. A Dráva mente háborítatlanul élte életét. Vízi madarak ezrei találtak fészkelő helyet a partmenti füzesekben, ritka madárfajok maradhattak életben a 40 éves zárlat alatt. A háborítatlan területeken megmaradt ligeterdőkben fészkelhet a ritka fekete gólya. Nem ritka, hogy megfigyelhetjük a rétisast, mely nagy számban található a Dráva mentén. A Dráván hajózó ember még láthatja az itt kialakult csodálatos vízi világot. Vadkacsák, kormoránok, szürke gémek röptében gyönyörködhetünk. Aki türelmes, egy jó látcsővel megfigyelheti a falánk vidrát, a kecses ragadozó ritka jelenség hazánkban. Elsősorban a felszíni vizek nagymértékű szennyezettsége és a vadászat okozta, hogy ma már csak a Dráva mentén él háborítatlanul. A tiszta vízű Dráva mellékágaiban végez komoly irtást a békák és halak között. A folyó hol rombol, hol épít. Kanyarjainak külső élén rombolja a partot.
Az oldalazó eróziója révén jött létre a vízvári magaspart, amely csak a víz felől látható. Így aztán nyugalomban fészkelhetnek itt a parti fecskék és a gyurgyalagok, de láthatjuk itt a gyönyörű jégmadarat is felbukkanni. A folyó sebes sodrása ellenére hatalmas terhet cipel magával. Hordalékát a vízbőségtől függően hol itt, hol ott rakja le. A zátonyok folyamatosan épülnek és pusztulnak. Eleinte elég, hogy egy-egy nagyobb bedőlt fatörzs állja útját a hordaléknak, vagy a partról leszakadt termőföld úszik néhány métert a folyón. Ezeken a furcsa zátonyokon rövidesen megtelepedik a csigolyafűz, de helyenként a kihaltnak vélt csermelycipruszt is megtalálható. A zátonyszigetek fövenyes, kavicsos pereme a parti madarak élőhelye. Jellegzetes faja kislille és a billegető cankó, de nemrég fedezte fel a hazánkból eltűnt neki kis csérfészkelését a kutatócsoport. A szeszélyes folyókból néha csak egy-két órára vagy egy-két napra bukkannak ki a kis homokszigetek. A partmenti települések lakói szívesen járnak a folyóra fürdeni. Még akkor is, ha néha a partmenti füzesből kell a vízbe ugrani a magas vízállás miatt. Időnként, amikor tartósan alacsony a vízállás, a folyó mindössze néhány méter szélességűre húzódik össze. A dráván komolyan kell venni a fürdési tilalmat, és csak a kijelölt helyeken szabad a vízbe merészkedni. A gyorsan változó meder és a sok hordalék veszélyes örvényeket hoz létre, amelyeket jobb messze elkerülni. A folyóról lefűződő mellékágak nem csak a halaknak jelentenek biztonságos életteret, de a vízi növények megtelepedésének is kedvez. Gyökerező hínárok váltják fel a nyílt vízi lebegő hínárokat. A bőven tenyésző békatutaj, tündérrózsa a mocsárvilág hírnöke. A bolhói tőzegbánya már tipikus lápi világgá vált. A dráva kavicsos medre sokáig vonzotta a fekete tengerből idejáró tok, vizahalakat. A vaskapu megépítése óta azonban jelentősen csökkent ez az állomány, olyannyira, hogy utoljára 1989-ben jelentették, hogy tokhalat fogtak a dráván. A viza teljesen eltűnt. Ezek a halfajták csak vendégeskedtek a folyóban, hiszen csak ívni jártak. Őshonos fajta a garda, gyakori a kecsege, de sűrűn fogható harcsa, és a csuka is szapora a drávában. Régebben a halászat jelentős ágazat volt. Mára teljesen visszafejlődött, de a halászat múltjáról és jelenéről beszéljen olyan ember, aki a folyón töltötte életét. Voltak hivatásos halászok, akik ezt a mesterséget üzték, ezek általában a Dunáról jöttek, Apatini környékéről telepedtek ide, és azok itt föntről, tehát körülbelül egy Gyékényestől haláztak lefelé egész az alsó szakaszig. Őnikik ugye megvolt ők saját maguk készítették a csónakot, a szerszámot, a valsákat, a különböző, tehát minden időszaknak megvolt a maga szerszáma, hogy mikor, mivel lehet halászni. A legjobban tehát vigyáztak arra, hogy iváskos hozzá nem nyúlnak, tehát nem zavarják a halakat. Gondoskodtak arról, hogy a halak le tudjanak ívni. Olyan halcsák voltak, amit hát volt, amit én is segítettem, 110-120 kilós halcsákon, balcson volt az erek. Schneller Pali bácsi, aki fogta meg, volt egy minden nevű. Ott volt 110 kiló volt a halcsa, 3 méter 40 centi hosszú volt. A második világháború alatt azt a rengeteg pusztítás, amit csak kézigránátokkal, pusztítóaknákkal, minden fenével mindent megcsináltak, hogy pusztították. Ez még nem lett volna, mert utána is még lehetett szép halakat fogni. Amikor megkezdték építeni a Dunai vízlépcsőt, Vaskapunál megszűnt, tehát a nagy halak nem jöttek föl. Utána már ilyen kapitális halakat nem lehetett fogni. Ez egy szakma, ez nem lehet akárkinek a kezébe adni, és
A másik az pedig, hogy van egy vízügyi törvény. Ezt nem most találtak ezelőtt 100 évvel, amikor azt rendeletbe, tehát a vízügyi hatóságoknak adták ki, hogy semmiféle létesítményt úgy nem szabad létesíteni, tehát építeni, hogy a halászatot ne vegyék figyelembe. Az ezelőtt 100 évvel is ugye látták azt, hogy ez egy közélelmezési cikk a hal. Tehát mindig szükség lesz rá, ha mesterségesen előállítani, az úgy nem lehet. Tehát természet és ivóhelyeket kell biztosítani, az lehet. Voltak és vannak nagy generációk, akik a Dráva mentén úgy élnek, hogy halászással tartják fel magukat? Most már nincsen, ilyenek most már nem létezik. De voltak egyébként, mondjuk a két világháború között? Hogyne, hát itt nálunk volt egy család, Balcson volt két vagy három család, de hivatásos halászok voltak, és lent Zalátán volt, Dráva Szabolcson volt, hát ismertem is őket, mert hát végigjártam a vizet, ugye, mert a két világháború között egyedüli építés vezetője ennek a folyónak én voltam. Egy folyó, ha így veszünk, most nem, lehet, hogy valaki ezen mosolyog, hogy lehet annyira ugye köpődni. Egy nemzetnek a kincse. Nem lét az egy hazáruló, aki a folyót odaadja másnak, vagy pedig nem azt csinálja, ami, tehát nem gondolta. Hát egy folyónak, egy ligetnek kellene lenni, és nem pedig vietnami dzsungelnek. Hát nem lehet kimenni, végigmenni a vízparton, megközelíteni csak elefántokkal. A fák össze-vissza dőnek a füzesbe. Ez nem... Ön szerint ez a mostani természetvédelmi akciók miatt van? Hogy így őrizzük meg a természetet? Hát ők nem engednek hozzányúlni. Tehát össze le kellene ülni, beszélgetni egy kicsit, és elmagyarázni azoknak a szakállasoknak is, hogy azért nem mindegy, hogy én meghagyom a szakállasokat, akkor én természetvédő vagyok, mert valamikor voltak, de jöjjön le, én bemutatnám a miniszternek is, jöjjön ide, a vadkendert, az ugye pusztítani kell, ott van, ott nő a vadkender, olyan, mint egy dzsungel. Tehát nem ez a természetvédelem. Természetvédelem az, hogy a szépen ápolunk, gondolni. A vad nem megy el, a vad sem megy be. A őz nem fog belemenni a vadszedelésbe. Egész biztos, a fászán sem megy bele. Ami kevés fászán van, azt a őrvek meg a mizet meg tudják fogni, mert csak az úton fut. Abban a nagy dzsungelben csak patkányok vannak, mert ott más nem lehet találni. Volt aranymosás a Dráván? Az is volt, sőt, nagyon sokan is jöttek, azok a fentiek, a vidékiek, azok jöttek. Onnan fentről elindultak, és minden ilyen nagyobb víz után eljöttek le, és a víz, amit hozott, és ahol lerakta a homokot, ott megjártak. Ásni egy lapáttal, ugye ők már értettek hozzá, egy lapáttal fölemeltek, és ugye vizet öntöttek rá, és ha egy lapáton 26 ilyen szemcsét, olyan szemcsét talált, akkor ott nekiálltak, mert ott már érdemes volt.